Jó bőr. Hát, hogy ez már egy ilyen avittas kifejezésnek számít, de az én időben, ha láttunk egy helyes lányt, gyakran ez volt a használatos kifejezés, jó bőr. Hát nem véletlenül. Gyakran a bőrrel kapcsolatban annak csak az esztétikai tulajdonságaira gondolunk, pedig a bőr szervezetünk fontos része, és a bőr által mutatott jelek alapvető támpontokat adnak általános egészségünkről. Gyakran azonban nem ismerjük fel ezeket, és nem értelmezzük a jeleket, amelyeket a bőr közölni próbál velünk. Tehát ma ássunk mélyebbre annak megértésében, hogy mit árul el a bőrünk a betegségekről és az egészségünkről. A bőr testünk legnagyobb szerve, és a külvilág felé a legkeményebb őrszemünk. Megóvja belső rendszereinket a külső behatásoktól, segít a testhőmérséklet szabályozásában, sőt, lényeges szerepet játszik az érzékelésben is. Mint a test minden más részét, a bőrt is különféle betegségek sújthatják, ezek gyakran csak felszíni elváltozások, más esetekben azonban mögöttes, rendszer szintű problémát jelezhetnek, tehát a bőrelváltozások belső betegségek vagy állapotok első jelei lehetnek. A mai videóban ezekre fogunk fókuszálni, mert ezen jelek értelmezése döntő fontosságú lehet számos kórkép korai felismerésében, ami pedig a megelőzés része, és a csatorna első számú célkitűzése a megelőzés. Mindenek előtt azonban szeretném megköszönni az Ormos Intézetnek, hogy támogatja a csatornát. Az Ormos Intézetben számos bőrrel kapcsolatos rendelés van, mint például az allergológia, vagy említhetném a különféle lézeres kezeléseket is, mint például a tetoválások eltávolítása, vagy a szőrtelenítés. Az intézet elérhetősége a videó alatti leírásban megtalálható, klikkeltek rá. A belső bajokról leginkább árulkodó 5 bőrelváltozás a következő. Akné, szárazbőr ekcéma, színváltozások, kiütések és a körmök állapota. Na, kezdjük az aknéval. Az akné akkor fordul elő, amikor a szőrtűszőket a kiválasztott olaj és elhalt hámsejtekkel tömítődik el, ami mitesszereket vagy pattanásokat eredményez, bár a leggyakoribb a tinédzsereknél bármely életkorban előfordulhat. A tartós vagy felnőttkori pattanások gyakran mögöttes hormonális egyensúly hiányra vagy rendszerállapotra utalhatnak. Nőknél ezeknek az állapotoknak az egyike a policisztás petefészek szindróma, vagy PCOS. Ez egy összetett hormonális rendellenesség, amelyet számos tünet jellemez, beleértve a rendszertelen menstruációt, a túlzott férfi hormonszintet és a policisztás petefészkeket. Ugye poli azt jelenti, hogy sok, ciszta az valami folyadékgyülemes hólyagot jelent, tehát itt a petefészekben számos kis ciszta, azaz folyadékgyülem képződik. Hogyan kapcsolódik a PCOS az aknéhoz? Nos, a kapcsolat a hormonális egyensúlyhiány. Pontosabban az androgének, a férfi hormonok túltermelése serkenti a fagyú termelést a bőrben. Ez a túltermelés eltömi a pórusokat és ideális környezetet biztosít a baktériumok elszaporodásához. Ezért a tartós akne, különösen ha más tünetekkel, például rendszertelen menstruációval vagy túlzott szőrnövekedéssel társul, a policisztás petefészek szindróma jele lehet. A következő fontos kórkép a metabolikus szindróma. Ez, ahogy már más videókban láthattuk, növeli a szívbetegség, a stroke és a 2-es típusú cukorbetegség kockázatát. A metabolikus szindróma esetén megnő a vérnyomás, magas a vércukorszint, és túlzott a testzsír a derék körül. Ezen felül kóros koleszterin vagy triglicerid szintet is látunk. Ezt ugye már számos videóban megbeszéltük. Most hogyan illeszkedik az akne ebbe a képbe? Nos, az inzulin rezisztencia, ugye, amely a metabolikus szindróma egyik kulcsfontosságú összetevője, megemelkedett inzulinszinthez vezet a szervezetben. Ezek a magas inzulinszintek fokozzák az androgén termelést, tehát a férfi hormon termelést, és ahogy az imént elmondtam, ennek következtében a bőr több zsírt termel, a porzsok eltömődnek, jön a pattanás. Ezért a tartós akne mögöttes prediabetes vagy metabolikus szindróma jele lehet.
Ide tartozik az is, hogy azok az élelmiszerek, amelyek gyors vércukorszint emelkedést okoznak, gyulladást és inzulinszint növekedést okozhatnak, ami ismét aknéhoz vezethet. A száraz bőr, a következő, az orvosi nevén xerózis, nagyon gyakori állapot. Durvának és feszesnek érezheti a bőrét a beteg, és ez még viszketéssel, hámlással is együtt járhat. Számos tényező okozhatja, beleértve a környezeti tényezőket, például száraz vagy hideg időjárás, fűtés, forró zuhanyok, lúgos szappanok használata. A tartósan kiszáradt bőr, ha hidratáló krémekkel vagy általános életmódbeli változtatásokkal nem javul, valamilyen háttérben bujkáló betegségre utalhat. Két ilyen állapot a hipotireózis és az atópiás dermatitis. A hipotireózis, tehát a pajzsmirigy alulműködése olyan állapot, amelyre a pajzsmirigy nem termel elegendő hormont. Ezek a hormonok kritikus szerepet játszanak a szervezetünkben, beleértve az anyagcsere szabályozását és a bőr egészségének a megőrzését. A bőr a pajzsmirigy hormonok jelentős működési helye, tehát célpontja. Ha ezeknek a hormonoknak a hiánya van, a bőrben és a hajban változások lépnek fel. A bőr a vérellátás és az anyagcsere csökkenése miatt tapintásra hűvössé válhat, emellett kiszárad, érdes lesz. Ez a zsír- és verejtékmirigyek működésének lelassulása miatt következik be, ezek pedig elengedhetetlenek a bőr nedvesen tartásához. Az atópiás dermatitis egy krónikus, gyulladásos bőrbetegség, közismertebb nevén ekcéma. Száraz, vízkető bőr jellemzi, amely kipirosodhat és begyulladhat. Gyakran más allergiás állapotokhoz, például az asztmához és a szénaláthához kapcsolódik, ami az immunrendszer túlműködésére utal. Az ekcéma pontos oka nem ismert, de úgy tűnik, hogy genetikai és környezeti tényezők kombinációja van a háttérben. Úgy gondolják, hogy ez a szervezet immunrendszerének meghibásodásával és a bőrgáttal kapcsolatos zavarral hozható összefüggésbe. Na most, ha a bőrvédő réteg gyenge vagy sérült, nehezen tartja meg a nedvességet, és hajlamossá válik a kiszáradásra, valamint az irritációra. Ugyanakkor érzékenyebbé válik az allergénekre és a baktériumokra is, amelyek immunválaszt provokálnak, ami az ekcémára jellemző vörös, gyulladt bőrt eredményezi. A bőr színváltozásai is könnyen észrevehető jelei lehetnek a belső szervi betegségeknek. A sárgaság például a bőr és a szemfehérje besárgulása, ami májbetegségre utal. Ezt a színváltozást a bilirubin, egy sárga-narancssárga pigment, azaz festékanyag megnövekedett szintje okozza a vérben és a test egyéb szöveteiben. A bilirubin egy anyagcsere melléktermék, ami a vérben marad, miután ugye a vasat eltávolítják a vérből. Normális esetben a máj kiszűri a bilirubint a véráramból, és felszabadítja, beleküldi a bélrendszerbe. Ha azonban a máj károsodik, előfordulhat, hogy nem tudja hatékonyan kiszűrni, ami a bilirubin felhalmozódásához vezet a szervezetben. Ez pedig sárgaságot hoz létre, amit leghamarabb, ahogy mondtam, a bőrben lehet látni. A sárgaság számos egészségügyi állapotra utalhat, amelyek ugye többsége a májat érinti, ide tartozik a hepatitis, tehát májgyulladás, aztán a májcirózis, amikor a normál májszövetet hegszövet váltja fel. A sárgaság az epeutak elzáródását is, és bizonyos vérszegénység típusokat is jelezhet. A másik ilyen, ugye a cianózis, ugye a bőr kékes színét nevezzük cianózisnak. Ez a színváltozás nem festékanyagnak köszönhető, mint a sárgaság, hanem annak a jele, hogy a vér oxigén szintje nem megfelelő. Ugyanis a hemoglobin, a vörös vértestekben lévő fehérje, amely ugye az oxigént szállítja a tüdőből a test többi részébe, ez élénkvörös, ha oxigénhez kötődik. Amikor azonban a vér oxigén szintje lecsökken, ez a hemoglobin sötétkék vagy lila színűvé válik, ami kékes árnyalatot adhat a bőrnek. Ez figyelhető meg az artériás és vénás vér esetén is, jelentősen eltér a színük az oxigéntartalom különbözősége miatt.
A cianózis számos egészségügyi problémát jelezhet, amelyek mindegyike azonnali orvosi ellátást igényel. Ez magában foglalja a súlyos tüdőbetegségeket, például a COPD-t, vagy a tüdőembóliát. A cianózis olyan szívbetegségek tünete is lehet, mint például a szívelégtelenség, amikor a szív nem képes hatékonyan pumpálni a vért. A sápadtság a bőr sápadt színére utal, amely általános vagy csak egy adott területre lokalizálható. Legkönnyebben az arcon, a szemhéjon, a száj nyálkahártyán és a körmökön látható. Ha egészséges, a bőr általában rózsás vagy meleg tónusú az alatta lévő véráramlás miatt. Ha a bőr sápadtá válik, ez arra utal, hogy kevesebb vér áramlik ezekre a területekre, vagy hogy a szervezetben csökkent a vörös vértestek száma. A sápadtság egyik leggyakoribb oka a vérszegénység, mert erről nemrégiben volt szó, ezért most nem részletezem. Ha valaki akarja, akkor nézze meg a videót, itt lehet látni. A sápadtságot továbbá rossz keringés is okozhatja, az olyan állapotok miatt, mint a perifériás artériás betegség, ugye ez az artériák beszűkülése, amely csökkent a végtagok vérellátását, vagy krónikus szívbetegség. Ilyen körülmények között csökken a bőrt elérő oxigénben gazdag vér mennyisége, így a bőr sápadtabbnak tűnik. Ezen kívül az extrém érzelmi stressz vagy ijegység átmeneti sápadtságot okozhat. Ez a szervezet stressz reakció miatt következik be, amely átmenetileg korlátozza a bőr vérátáramlását, mivel a szervezet előnyben részesíti a létfontosságú szervek, például a szív és az agy vérrellátását egy ilyen helyzetben. Végül a sápadtság súlyos betegségek tünete lehet, mint például sokk, szepszis, vagy a vérfertőzése, amelyek azonnali orvosi ellátást igényelnek. A következő kórjelző csoport a kiütések, amelyeket a bőr szerkezetének vagy színének észrevehető változásai jellemeznek, valóban sok mindenre utalhatnak ezek. Allergiás reakciók jelei lehetnek, például bizonyos gyógyszerek mellékhatásai miatt. Aztán ugye a kiütések továbbá lehetnek szisztémás betegségek, például lupus, reumatoid artritis megnyilvánulásai. A lupus az egy autoimmun betegség, ami azt jelenti, hogy az immunrendszer tévedésből megtámadja a test saját szöveteit. Számos különböző testrendszert érintett, beleértve az ízületeket, a bőrt, a vesét, a vérsejteket, az agyat, a szívet, a tüdőt. A lupus egyik leggyakoribb tünete az arckiütés, amely pillangó szárnyra emlékeztet. Ez a lupusban szenvedő kb. 50%-ánál megfigyelhető. Ez a kiütés általában lapos vagy enyhén kiemelkedő a bőrfelszínből, és lehet vöröses vagy lilás színű. Más bőrproblémák is előfordulhatnak lupusban, például vörös, pikkelyes foltok, amelyek hegesedést okozhatnak, továbbá fényérzékenység, ahol a bőrkiütést a napsugárzás váltja ki. A körmök, akár csak a bőrünk értékes támpontokat adhatnak a szisztémás egészségünkről. A körmünk színének, formájának vagy textúrájának, alakzatának megváltozása gyakran valamilyen alapbetegség jele lehet. A körmök kimaródása például egy olyan állapot, amely a köröm felszínén lévő kis mélyedések vagy horpadások által jellemzettek. Míg a köröm gödrösödését számos körülmény okozhatja, leggyakrabban a pikkely-sömörhöz, egy megint csak autoimmun betegséghez kapcsolódik, amely vörös viszkető hámló foltokkal jellemzett betegség. Érdekes módon ugyanez gyakran megfigyelhető olyan betegeknél is, akiknél reaktív izületi gyulladás van, és foltos kopaszodásban szenvednek egyidejileg. Az egészséges körmök általában rózsaszínes árnyalatúak és egyenletes színűek. A sárga körmök gombás fertőzés jelei lehetnek, de ritka esetben súlyosabb állapotokra is utalhatnak, mint pajzsmirigybetegség, cukorbaj, vagy épp a pikkely-sömör. A sötétebb elszíneződés, például barna csíkok vagy foltok, a melanóma jelei lehetnek. A körmökön vízszintes vonalak, bordák megjelenése súlyos, szisztémás betegségekre utalhat, mint például a cukorbetegség vagy a perifériás érbetegség. A rutin bőrápolás kulcsfontosságú. A bőr tisztítása, hidratálása, az elhalt hám rendszeres eltávolítása megőrzi a bőr egészségét és élénkségét.
Figyelni kell az új anyajegyekre, vagy a meglévők változásaira is, és ha bármi szokatlan látszik, irány a bőrgyógyász. Ne különféle YouTube idióták kotyvalékait kenegesd magadra, ehelyett megint a magam esetét tudom mondani, felfedeztem egy furcsa anyajegyet, a bőrös doktornő talált még 11-et. Az anyajegy egyébként is egy újabb idióta szó a magyar nyelvben, mert arra utal, hogy valami örökletesről van szó, sőt rendben valóról van szó, hiszen az anyánktól kaptuk, hogy lehetne már az rossz. Nos, nem az anyánktól kaptuk, tehát legfeljebb óvodásokon lehet látni. Nem tudom, mi lenne a jó néve erre, barna bőrelváltozás, mindegy, bőrgyógyász szeme elé való. Végül ne feledd, hogy bár a bőrünk jeleket adhat az egészségünkről, az is fontos, hogy ne végezzünk öndiagnózist. Ha aggodalomra okot adó elváltozásokat látsz a bőrödön, szakember nézze meg. Bőröd egész történeteket tud mesélni az állapotodról, de ennek a történetnek a megértését, elolvasását az orvosra kell bízni. Hát ma ennyit szerettem volna mondani, remélem hasznos volt. Jó éjszakát!